tessék, tessék. Szépen mondjad, igen, tényleg, komolyan, komolyan. Azt ezt most nem mondod, tényleg, ezt mind el akartad mesélni nekem, tényleg, komolyan. Hát csodaszép hangod van neked. Azt a mindenit. Hát gyönyörű, gyönyörű. Jaj, te! Ilyen szépen beszél. Komolyan. Hát gyönyörű szép hangod van neked. Igen. Ez mind veled történt. Tényleg. Ez mind veled történt. Igen, igen. Ez mind veled történt. Hát gyönyörű. Ne mesélj meg nekem valamit. Azt a hétszágot. Tényleg. Komolyan. Ne mesélj még nekem valamit. Annyi. Annyi. Azt a... Hát... Nem semmi. Tényleg. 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 Hát gyönyörű. Jajha. Jajha. No. Igen. Igen. Na mondjad még nekem. Meséld még el nekem. Na meséld el. Tessék. Igen. Tőle. Azt a mindenit. Azt a mindenit. Beszélgetünk. Jaj, de gyönyörű. Hát te ilyen sokáig tudsz beszélgetni. Anya, azt mondod, hogy anya, igen, igen, anya, anya, igen, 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 anya, igen. Jaj. Gyönyörű. Nagyon szép hangod van. Igen, igen. Tőn. Na mesélj, anya nem ért, hogy oda teszed a kezedet. Annyi volt. Köszönöm szépen.